Üdvözlök mindenkit itt a Game Makerben. És azt fogom bemutatni, hogy kell alapmozgásokat és életet csinálni. Hozzunk egy alapsprite-ot létre, ugye? Jó van most ez. Aztán egy objektet. Az objektnél ékezet ne legyen, az fontos. Aztán keyboard, left. X mínusz 1 egyenlő 5. Right. X plusz 1 egyenlő 5. Up. Y mínusz 1 egyenlő 5. Down. Y plusz 1 egyenlő 5. Jó. Ugye ez itt már meg is lenne. Akkor jön az élet. A sprite nem kell. Egy step. Játékos pont X. Játékos pont Y. Jó. Utána kell még egy drav. Mínusz 40, mínusz 30, 40 és mínusz 45. Itt ez tetszés szerint, tehát itt beállítani, relatívot beállítjuk. Oké. Ide akár berakjuk. Ja, és még a játékosnak adni kell egy életet. Az ugye? És hogyha megnyomjuk a kontrollt, akkor megyen letőlünk egy életpontot. Viszont hogyha megnyomjuk a shiftet, akkor adjon plusz 1-et. És hogyha minden igaz, akkor működik. Igen, működik. Jó. Nos. Egyelőre ennyi lenne. Majd a többiben még mutatok egy-két hasznos dolgot. Hello.